Zalán Tibor, a rettentő görög vitéz. Tézeusz kalandja Perifétészsel, a bunkós emberrel. Megy, megy, vagy inkább mendegél, addig megy, vagy mendegél, míg egy földre el nem ér, neve Epidaurosz. Hú, de sokat kellett jönnöm, bíz, bele kellett fáradnom. Na már, ha így elfáradtam, leülök egy sziklára. Valahol a veszély leskel, legjobb lesz, ha onnan felkel. Mama mondta, ezer veszély leselkedik, de lesem én is. S ha megorrintom, hogy honnan, lecsapok rá az anyjamban. Talán épp a szikla mögül, ami olyan gyanútlan ül. Ha ez a szikla lesz az, ami mögött les a vadveszedelem, azt hiszem jobb lesz felekemet arrébb tennem. Szikla mögül emelkedik, fenyegetőn tornyosodik, Tészeusz elé kiugrik, Perifétész, a bunkós ember. Mekkora bunkó? Én, bunkó. Nem te bunkó, bunkó. Te nem kőbunkó, és nekem se kőbunkó. Te kötözködöl velem, utazó. Nincsen is nálam madzak, hogy kötözködjek veled. Féle a témát, nem bírom a tréfát. Izmaim roppant nagyok. Perifétész, a bunkós ember vagyok. Most, hogy ezen túlestünk, legyen nekünk szép estünk, megyek is tovább. Az lehetetlen. Aki itt járt, az már mehetetlen. Ha csak nem mehetetlen. Meg akarsz enni? Csak agyonverni, ezért van bunkom, ez a munkám. Szép szakma, mondhatom, nem egy hangú. Nagyon. És mondd, hogy ütsz majd agyon? Lesben állok a bunkómmal, kilépek és ütök nyomban. Büszkén mondom, halandó, itt még nem volt menendő tovább. Akkor most miért nem bujkálsz, hogy a fejemre lesújtsál? Mindjárt megyek vissza lesbe, te meg ma jössz, mit se sejtve. Össze-vissza tanulgatsz, bunkót kapsz és halódhatsz. A Tészeusznak ekkor egy ötlete támad. Várj, bunkó, a fejem ötlettel tele. Halljunk egy ötletet, de nem ötöt és nem felett. Játsszuk azt, hogy lesben én állok, és a bunkóddal épp te rád várok, a játékban az lesz a jó, hogy te leszel az utazó. Én csak Perifétész, a retteget bunkós ember lehetek. De ne izélj már, életedben sose akartál utazni. Rátapintottál egyetlen érzékeny pontomra. Sokat gondolok erre vágyakozva, hogy nem én állok itt, meg nem én bunkózok, csak utazó vagyok, és járom a világot. Csak tudod, gyerek, ha nem bunkózom, mi lesz például veled? Játsszuk azt, hogy te vagy az utazó, én meg akinél ott van a bunkó. Én nem tudok játszani, nem tanított meg rá senki. Azért jöttem, megtanítlak. Add ide szépen a bunkódat. Azt nem adhatom. Akkor én sem játszhatom. De miért nincs játék? De megígérted! Akkor játszunk, ha megérted, én leszek a bunkos ember, te meg leszel az utazó. Muszáj odaadnom. A játékban nekem kell megragadnom. Akarok játszani, de csak egyet, aztán szépen agyonverlek. Rendben. Nem lehet, hogy szabálytalan. Egyszer megszeged a szabályt. Szegem. Játszom. Ezt a csodát. Na, te majd innen érkezel, és gyanútlanul énekelsz. Mit csinálok? Énekelsz. Nem próbáltam, nem teszem. Megpróbálod, megteszed. Jössz, utazó. Mit se sejtve,
nincs se sejtve. Én megállok itten lesbe, váglak irgalmatlan fejbe, mert én most bunkós ember leszek, s veled igazságot teszek. Igazságot teszek. Megpróbálhatom. Próbáld meg. És perifétész. A retteget bunkós ember a szikla felé elindul énekelve, mit se sejtve, hogy mögötte Tézeusz áll lesbe. Kis angyalom, hajnal hasad, megfújja a szél a hasad, hajfonatod lebben lobban, hadd nézelek meg most jobban. Függönyön át, homályosan, látom, ahogy kedélyesen. Nesze a bunkot, bunkó, a fejedre! Nem ír! Miért? Nótám befejezni nem lehetne. Na jó, fejezd, de igyekezz. Ülsz az ágyon szerelmesem, ez a látvány kedves nekem. Nem most befejezted? Most fejeztem be. Nesze! Nem fájt. Nesze! Nem fájt. Nesze! Ez fájt! Ideje. Megfájdul az ember feje. Nesze! Ez is fájt! Végre! Indulok az alvilágba, egy hangyányi örök létre. Azzal Perifétész lehanyatlik, lélegzése sem hallatszik, nem ad már ki semmi zajt, alig, ha nem szörnyet halt. Na, ezzel meg is lennék, mi lenne, ha tovább mennék. Nem sokáig tanakodik. Perifétész maradványait otthagyja az erdei vadaknak és az égi madaraknak, viszont magával viszi a bunkót, amit ettől kezdve buzogánynak hív.